Határ! Talán szeretettel köszöntök mindenkit itt a Craft YouTube csatornáján. Ez az első videónk. 4 óra van hajnal, péntek, és éppen tartunk Malagára a Jeepóért, hogy hazahozzuk Andrissal és megörökítsük kalandjainkat a következő 8 napban. Tartsatok velünk és kövessétek be a csatornát, szavaztok! Csinálok majd ilyen tök jó izét, tök jó videót vagy valami. Csávok 5 perccel ezelőtt megjöttek így. És így van. Hi guys! Nem baj, én csináltam. Igen? Aha. Üdvözlünk mindenkit! Innen a spanyol alföldről, jobbra látjátok a havas hegycsúcsokat, balra pedig a havtalanokat, mellettem pedig Andris. Sziasztok! Andrissal hoztunk haza tavaly a Pözsit, kb. Ugyaninnen egyébként, csak akkor a déli parton haladtunk, pedig éjszakabbra Madrid irányába napossuk éppen az utat. De ami ennél is fontosabb, Bamako volt megbeszélve, hogy 2 barátunk haza autót, az egyikőnknek fontos dolga volt, úgyhogy neki a megbizatása Európáig szólt, és úgy volt megbeszélve, hogy Európában én lecserélem, aztán egy óriási örömautózás és egy gasztrotúrával egybekötve 8 nap alatt visszük haza Jeepon Budapestre, és ezt látjátok most, amit meg is örökítünk videó, mert sokan kértétek. Ez lesz az első videónk egyébként a saját YouTube csatornánkon, hogy azt szeretnénk kérni, hogy iratkozzatok fel, lájkoljatok, hozzátok, stb. De valójában ide csak iratkozzatok fel, mert akkor felkapja az algoritmus, lesz nézettségünk, és ezáltal úgy érezzük, hogy valami jót csinálunk. Na de a lényeg az, hogy a Spanyol Királyságban haladunk éppen, ami egy alkotmányos monarchia, fővárosa Madrid, 48 millióan lakják, területe pedig 55 000 négyzetkilométer, ezáltal Európa egyik legnagyobb országa. Most le kéne kanyarodnunk? Hát nem is, akkor de, majd mindjárt a következőnél. Onnan, já, Madrid. Zsá, Madrid. Ez jó én. Amit viszont kevesen tudtatok, hogy 5000 km hosszú tengerpartja van Spanyolországnak, és az egyik rész az Atlanti-óceán, ugye a másik pedig a Földközi tenger. Már elszoktam a BMW-be, hogy ennyire dől Jeepú, és alig látok valamit a tabletektől. Most éppen sietőben vagyunk, már szeretnénk ebédelni, viszont a spanyoloknál is a siesta egy ismerős fogalom, ami azt jelenti, hogy 2-kor bezárnak mindenhol, és 5 óra, 7 óra között tudnak valahol éppen helytől függően ki újra, addig ott a családdal hesszölnek, úgyhogy lassan nézzünk valahol egy tapaszbárt, amit én egyébként annyira nem kedvelek, mert kicsit olyan érzésem van, hogy elmennek a Lidlbe, megvesznek mindent, kibontják egyesével, kirakják tálkákba, és mindegyik el kéne 15 euró. És a végén terakod magunknak össze.
úgyhogy lehet, hogy jobban örülnék egy paellának, de most nem a tengerparton vagyunk, úgyhogy talán az se az igazi. Holnap este viszont, holnapi napot Madridban töltjük, a tervünk az, hogy délelőtt elmegyünk az idegpiacra, és ott fogunk reggelizni, és talán ebédelni is, aztán pedig bérlünk egy tudnikot, és egy tudnikos városnézést fogunk eszközölni, hogyha sikerül, de tényleg sikerülne. Estére viszont foglaltam helyet, nagy nehezen, hosszú e-mailezgetések után a Botinba, ami a világ 10 legrégebbi éttermek közül az egyik. 1721 óta üzemel ugyanazon a helyen, és az ártak be, hogy idén 301 éves az étterem, és rengeteg híresség is megfordult. Ernest Hemingway ott írta az egyik könyvét, illetve Goya, híres spanyol festő is ott volt felszolgáló, mielőtt rájött volna, hogy nem keres fel eleget, úgyhogy inkább elmegy festeni. És egyébként a Malac sültjéről, a pici Malac sültjéről híres a hely. Ha rákerestem a YouTube-on a Putin restaurant, látni fogjátok, milyen menő. Mi pedig még menőben haladunk tovább, 3:43 perc alatt innen, 15:38-ra fogunk elmenni. Megérkezni a mai nap egyébként kb. 500-510 km. És gyakorlatilag végig autópálya, de nem itt akarunk most nagyon testeket, szeretnénk odaérni Madridban mielőbb. Jelenleg 3:41 van, úgyhogy megálltunk Andrissal kajálni. Itt valahol a spanyol Alföldön, körülbelül Córdoba magasságában vagyunk, és egyben a Gipó magasságában is. Picit azért koszos már. Csóresz Móresz, ez pedig itt az étterem, még nem zártak be. Jó hely? Nem tudom, 4,4. Vagy azt Jó. 4,4. Megnézzük. Az történt, hogy a spanyolon kívül semmilyen más nyelvet nem beszélő személyzettől próbáltunk rendelni a spanyol étlapról a spanyol vidéken, de hát mi vagyunk a külföldiek és ők a helyiek, úgyhogy alkalmazkodni kell. És addig beszélgettünk, hogy megettük, de azért nem mutatnánk egy kicsit, hogy mi van, mert hogy rendeltünk csülköt, amiről így lehullott a minden, nem sikerült elrontani. De mit eszel? Kalamári. Kalamárit. Andriska kalamárizik, és jó a kalamári? Nagyon finom. Nagyon puha. Rendeltünk salátát, tonhalmentesen, úgyhogy ez itt a tonhalas saláta, és mivel sehol nem írt az étlap, hogy lesz sült krumpli amúgy a kaja mellé, ezért Vagy kértünk saláta. még egy sült krumplit, és kértünk egy salátát, de ahhoz volt saláta, ehhez meg volt sült krumpli, úgyhogy fogalmunk sincs, hogy mennyiért, szerintem nem drágán, de hogy elképesztő, hogy bárhol megállsz vidéken, és rohadt jó a kaja. Nagyon, nagyon jó. Megérkeztünk a hotelbe, leparkoltuk ideiglenesen ide a Jeepot, de elméletileg van nekik mély garázsuk, és Spanyolországban én jobban szeretek mély garázsban parkolni, mert itt azért feltöregetik a kocsikat éjszakánként. És ide jöttünk a hotel Júliába,
ami körülbelül 10 kilométerre van a városközponttól, de 300 000 lett volna a városközpontban egy szoba. Itt meg harmada, negyede, tizede. Úgyhogy inkább taxizunk, úgy döntöttünk itt Madridban. Azért van üvegből ez. Bejutam. Vagy nézzük a recepciót, nem? Igen. Szívesen. De jól néz ki. Gyönyörű. Ott egy tévétorony. Igen. Nagyon szép. Micsoda kilátás. Jó, elég itt már tényleg. De hó. Oda néz. Júlia Hotel. Ide jön a kis túra, figyelj! Azt a Benedna. Tudod, hogy tetszene neki ez a valiz? 407. 406. Itt egy szép szobor. 405. Mindenhol. De jól néz ki, tesó. Hát ez itt a szobánk. Szobám. Szexi ágy. Oda néz. Üveg az volt. Üveg az volt gazdagon. Tükör is volt. Hát ilyen szobát kapni Madrid külvárosában 30 000 per éjszakáért. Szerintem tök korrekt. Este 3:09 van, és most kezd elméletileg beindulni az élet Madridban, úgyhogy fogunk egy taxit, és ha minden igaz, megyünk a Sol nevű városrészbe, ami a La Latina mellett van, és állítólag ott van a bugi, úgyhogy megnézzük, hogy pontosan hogy is néz ki az élőben, és a terv az, hogy kajálunk valami hangulatos spanyol étteremben. Itt is a taxi. That building in the left over there is the National Bank. National Bank. Yes, the gold. There is a chamber under the building with the gold, you know, and the water of the fountain is part of the security system. Ah. If someone try to come into the chamber, all this water will flood the chamber. We don't try today. It's very cold. This is the city hall. City City Hall. Yeah. This is a Toyota Corolla with Uber Eats. Yeah, all the structure was made by Eiffel, like the Eiffel Tower. Yeah. Yes. Oh, hello. This is our table. Thank you. Hol a... Ez az szerintem? Hát ez lehet, hogy Nem, mondnak valaki. elhozta minden pénzünket. Ez így jól néz ki.
nem tűnik gyengének a hely. Sajnos nem mi vagyunk az elsők, mert Richard Gere, ki volt még itt? Naomi Campbell, Van Damme, Aniston, ők már minden előztek minket. Igen. És itt most ott van a többiek képe még a falon. Azért gondolkoztunk Andrissal, hogy szólunk az öregnek, hogy tud velünk csinálni egy közös fotót, de előtte azért mindenképpen megnézzük, hogy itt van a hitelkártyánk. Ja, és igen, telefonban azt mondták, hogy egy félreeső helyet tudnak nekünk nyújtani, ami nem annyira rossz. És egyébként egy ilyen szeparéban ülünk itt a lépcső alján, a többiek meg egyben ott a tömegben. Egy ránézésre 650 millió forintos üvegvitrín mellett. Igyekszem könyökkel nem kicseszni az ablakot. Hola! Megjött közben az előételünk. Ez osztriga, nem tűnik annyira réginek. Ez pedig itt sült erős paprikával. Hasalja a szalonna. Elég jól néz ki, és még valamit várunk, mert jött hozzá kenyér. Úgyhogy valami még érkezik, ha minden igaz. Egy szakszerű osztriga elfogyasztási bemutató. Megfogjuk az osztrigát, valamint ki hogy szereti. Kis citrommal és egy kis tabaszkóval leszem az egyiket, a másikat meg csak úgy magába az ízekedvéért. Pici citrom. Nyitottam ki előre a tabaszkót, mindegy. Egy csepp tabaszkó. Majd megfogjuk itt a vékonyabbik végénél. Itt. Elég friss. Frisskáni. Közben megérkezett a sült szardellánk is, ami a saláta ágyon van paprikák alatt, és ezt elméletileg így kell egyben meg elfogyasztanunk, Andris is így kapta. Na és végül megjött az oxtail pörköltünk is. Nem néz ki rosszul, ezt fogjuk elosztani Andriskával. Szerintem rágós. Ja nem az. Hát ez volt a gasztrotúránk első estéje. Elég erős teszik eredet. Úgyhogy, de azért mutatnám, hogy ők is itt jártak. Russell Crowe, sziasztok! Mindenkinek jó étvágyat kívánunk! Nem? Robin Williams. Hát nem nagyon tudunk olyat, aki ne járt volna az El Landóba, úgyhogy ha jöttök Madridba, El Landó, jegyezzétek meg. Nagyon jó hely, annyira jót kajáltunk, hogy sírok. Hogy hívják? Bocs. Kiket találtál még? A szexi szukákból a csaj. Katie Holmes. Nem az? Nem. Lapozzál? Ez a Barbara Streisand. Igen. Sarah Jessica Parker. Jó. Az. Russell Crowe, Jamie Foxx. Hát itt még a Gerard Butler, még itt együtt volt a Jennifer Anistonnal, Halle Berry. Itt nem szeretem, sose szerettem. Cristiano. Fotista. Személyesen. Igen. Tom Cruise. Tim Cruise. Igen. Ott hirtelen akartam mondani. Igen. Az a rendező. Igen. Mondd a nevét. Nem tudom. Mindegy. Jó, oké, menjünk tovább. Eva Mendes. Al Pacino. Hát ilyen. Ezért csak ide értek ők is, nem? Igen, Mel Gibson. Hát voltak ilyenek itt, de igazából minket vártak azóta is. És mi megérkeztünk. Mutatom a helyet. Kívülről is. Egyébként jelentéktelennek tűnik így az El Landó. De bent nem. De hogy azért szép a környezet is. És ott van a Királyi Palota, de egyelőre lekapcsolták a lámpákat, mindig ezért megnézzük. Nézzük meg sötétben. Megnézzük. Az imént azt hittük, hogy a palotát látjuk, de mint kiderült, az a túloldala volt ennek, és az volt a kápolna. És most átjöttünk a másik oldalára, ami még mindig nem a palota, hanem ez itt a templom a palotához. Nem tudom, hogy visszaadja a méreteket. Valószínűleg nem. És ez a palota így kicsibe. Azért így, na, nem?
Ez a palota kicsibe? Azt Hát, hogy mondtad. így. Kicsi. Jó. Most megnéztük a Maps-en, nem gyalogolunk el a másik feléig ma, Igen. de hogy van egy kapu. Figyelj, ilyen bejárat kéne a Craftba. Írok is a Pistinek. Erről lövünk egy fotót. És akkor úgy lehetne megcsinálni, hogy én vagyok mondjuk azon az oldalon, ezen az oldalon a Pisti, és ha jön valaki, akkor kinyitjuk. Vagy nem. Ha? Nem? Volt pénz épületre. Azért így, ja. Templom se rossz. Andri is azt gondolta először, hogy akkora, mint a Mátyás templom, de ennek a homlokzata akkora, mint a Mátyás templom egésze. Nem az, amire gondolt. És nem, ja, és ez nem a palota. Hát azért egész fasza így Madrid. Vannak dimenziók, maradjunk ennyibe. Most pedig, hogy magunk mögött hagyjuk ezt a szolid palotát, ami ott kezdődik valahol. És hát amíg a szem ellát, addig eltart. Megnézzük a Real színházat, ami nagyjából úgy néz ki, mint nálunk ott a Nemzeti, csak tettek a tetejére egy operát is. És spóroljanak a helyen, mert ez a nyugat is nem volt rá pénzük. Jól néz ki azért. Bárhova nézek, mindenhol minden jól néz ki. Hát végül bejöttünk a Soho-ba, és az a tervünk, hogy iszunk egyet. Tényleg? Aha. És csak úgy mutattam. Köszönjük, hogy néztek minket. De tetszett az első adásunk, kövessetek a minket a YouTube-on. Holnap pedig egész napot itt fogjuk tölteni Madridban. Hogyha kihúzódunk addig. Szevasztok!